style. Okay, no, okay. Okay, igen. Segíts föl. Hey. Gyere. Nekem átfogott keresztbe, jó? Gyere, várjál, Nyugi. Várjál, öblös ki. A vért öblös ki, mert nincs nyelven, kapad egy kicsit elbőten. Jó vagy, tiszta vagy, helyes, kicsit minden rendben van? Jön a beadás, ott az ember! Hát ez 11-es volt! Gera állítja le a labdát a büntetőre. 57. perc. Na gyerünk Zolikán, be kell ezt rúgni. Bent van! 3-1 Magyarországnak! Hát ez óriási. Óriási. És ebben a pillanatban a játékvezető lefújja a mérkőzést. Világbajnoki selejtezőn Magyarország, Törökország 3-1, és egy olyan magyar válogatottat láttunk, amit már régen, és lehet valóban örülni mindenkinek, hiszen ennek a csapatnak volt tartása, ennek a csapatnak volt hite. Nem vehetsz fel! Menjenek körbe, menjenek! Jó, tudom, az köszi vagy, mert... 10 játékos. És 8-4-es csapatban is a... Én nem jövök. Hát csak ilyen 4-en vagyunk. Próbáljuk egy olyan futballt produkálni, amihez mi értünk, és nem amihez az ellenfél felfokozott hangulata, akkor fogjuk tudni ezt a mérkőzést megnyerni. Ebbe kezded a bólya mellett lassú futással, kicsit fölpörgeted és szép lassan kijössz belőle saját magadnak, nem én indítok. Ennyi csak, igen. Már vissza kocogsz. Nagyon gyors, jó? Szerintem egy óvatosabb, döntetlen körüli játékra törekszenek ők elsősorban, de erről szól az összes eredményük, hiszen a hollandokon kívül más nem is tudott nekik gólt rúgni. Nagyon ritkán megtették azt, hogy letámadtak, és fölállt a 3 támadó, és a 4-jel szemben itt már nyilván ne hozzuk ki a labdát című történet, és próbáltak visszatámadni, de az esetek döntő többségében, még ha így is kezdtek, azért az esetek döntő többségében ez a 4-5-1-es védekezési felállást választották. Nem tudok semmi. Jó még! És most készít. Elmegy. És még! Nagyszerű! Nyilvánvalóan ide ebbe a sűrűségbe már nem érdemes rágyorsítgatni, sokkal inkább kell majd támadnunk azokat a szélső területeket, ahol sokkal inkább tudunk mögéjük kerülni, mint itt a belsőbe, kivéve azt a lehetőséget, amikor tudatosan kreálunk egy üres területet. Nem olyan képességűek, mint amit mi föl tudunk vonultatni a saját támadó harmadunkban. Abban mi lényegesen jobb futballisták vagyunk.
Tehát ezt szeretném egy kicsit megértetni veletek. Itt vagyok. A második félidőben hatan mentek fejelni? Igen, 0-1-nél. A Limpinek a fejét próbáld meg eltalálni. Még egyszer mondom, van kétszer, egy oda meg egy vissza, de a rugó számára is. És keményen oda nyomja az Ákos mögé. Figyelj! Figyelj! Menj! Támadj le a labdát! Szép volt, Peti. Hala Balázs! Hala Balázs! Irány találtam. Az már jó. Az már jó nekem. Az már jó. Ha megy a irányt talál. Mi van, Töki? Te nem jössz focizni? Dehogy nem menne. Kell a segítség. Focizzatok egy jót, holnap szurkolunk, értetek? Köszönjük szépen. Hajrá! Hala! Szavasz! Sziasztok! Sziasztok! Laci, nincs ki az Elkos! Lehagyhatva! Következő célpont. Zsákot. Az meg egyből megy, hallod? Tessék, Laci, bár! Óriási út esküszöttek, semmi baj nem lehet, látod? Mondtam én, semmi baj nem lehet. Az, de tényleg itt lett, nem adta föl. Nagyon jó! Ott már van meg! Tetted? Nyertünk! Ádi, amit akarsz, neked legyen egy mehet. Persze, hát... Ne próbálj megdumálni, akkor menj az állás. Nézd vissza! Ezt most könyörgöm, nézd vissza, hogy hol pattad le a labda. Nézd vissza, A vonalon belül? A vonalon belül? Igen, és most mit mondasz? Kérdezem én. Most kérdezem. Kérdezem én. Így van, kint van. Akkor jó, 2-0-2. Na, ennyi. Hova mész? Na most ez... Kiesett az üvegen, kiesett az üvegen, nézzük vissza. És így elhetett a labdától. De az most ez megmondja, hogy ez nem korrekt. Tehát feladod? Föl, te nyersz egy. Merjétek énekelni a himnusz, vállaljátok magatokat. A kijáratban már harsogjátok túl őket, itthon vagytok. Srácok, nem a spanyol vagy a német válogatott az ellenfél, másképp fogalmaznék. Ez a csapat olyan képességű nagyjából, amilyenek mi vagyunk. Tehát nekünk hazai pályán igenis komoly esélyünk van, csak ennek érdekében rengeteget kell vállalnotok. Segítsétek egymást, kapaszkodjatok össze, minden egyes pillanatban Gyere! Amit már előbb is elmondtam, tényleg a törökök elleni mérkőzés után az az érzés, amit átéreztünk, az az öröm, az a boldogság. Ezért dolgozunk ma. De hogyha nem sikerül nyerni, a döntetlennél rosszabb eredmény nem jöhet ki belőle. Gyerünk, srácok, hajrá! Magyar-román mérkőzés. Együtt kell lenni és keményen, kőkeményen. Nem adhatjuk ki a kezünkből. Ez a gyerekek, én! Gyerünk ki, tovább! Ez a 7-es gyerek, ez a Dárnyéké. Jó volt a csávó. Jó helyeket. Ne rohangálj ki mellé, ott megyék közé. Meg kell, hogy legyen egy millióval. Ezt nem tudjuk elbukni, bazd meg. Nem tudok mit csinálni. Segíteni akartok játszásba, meg mégis azt mondjuk, hogy rúgjuk előre. Akkor vagy előre rúgjuk, vagy akkor persze, ha előre rúgjuk, akkor ott volt a kezedben a labda. Igen. Tudod, akkor mondd, hogy menjek föl, és akkor Ja. Ez a jobb oldali támadójuk, ez a Torzsa, ez a kényszerítőt keres időnként, és hogyha Tamás nem ér oda neki a kényszerítővel, neked kell ott lekeresztetni, hogy ki is engedted itt volt a utolsó negyed órában egy ilyen lehetőség. Kádi, arra figyelj, ha tudsz ütközni ez a Torzséval,
akkor az nagyon jó, csak a kényszerítőjében ne rohanjál. De viszont a blokkolások, a beadások az egyszer volt, amikor közelebb lett volna menni. Mondod, hogy ennyi? Oké. Azért akartam, hogy a tiéd, mert te voltál szemből, így oldalról. Nekem teljesen mögöttem volt. De viszont ő csak megtalál, tudja hozni, de viszont kifelé van. Srácok, még egy. És nem, mindenki beszéljen. Tényleg, mindenki akar segíteni, mindenki beszél. Gyerekek, nagyon nagy dolog lenne. Gyerünk. Nem egy spanyol vagy német csapat, gyerekek. Jó iparosok, nagyon jó futballisták, de ez nem egy verhetetlen 11, ezt nektek éreznetek kell. Gyerünk! Valahogy ki kéne tornázni Mutu büntetőjét. És nincs meg. Jó irányba ment Király, de Mutu belőtte. Úgyhogy 1-1. Egyenlítenek a románok. Gerünk Balázs, be kell rúgni. Óriási lehetőség előtt a magyar válogatott. 71. perc. Zsuzsák. Gól! 2-1 Magyarországnak, ez az, gyerekek! Balázs egészen kijön ünnepelni ide a kispadhoz. Jól van, srácok! Nem esett össze a csapat. 3 perc. Ennyit kell még valahogy kibírni. Kapott gól nélkül, és akkor megvan a győzelem Románia ellen is. Valahogy a középpályán kéne most megtartanunk a labdát, hogy nem mindig azzal teljen el ez a hátralévő néhány másodperc, hogy mi védekezünk, és a románok támadnak. Jaj, nem hiszem el! 92. perc, hát ez nem igaz. Jaj, a mindenit nem bírtuk ki, kapott gól nélkül sajnos, és Kipcsú, aki csereként állt be, ő lőtte be a románok egyenlítő gólját. Hát ennél bosszantóbb dolgot nem tudok elképzelni. 93. percben gólt kapni, hát ez nem igaz. És ebben a pillanatban le is fújja egyébként Wolfgang Stark. Hát a játékosok, a magyar játékosok csak néznek le a földre, és van, aki a fejét fogja. Az utolsó pillanatokban kapott góllal egyenlít Románia. Ez most, hogy nem érdemlik meg. Hát az egyiket sem. De most mit tud csinálni? Ilyen a futball. Kint megverik kell csinálni. Vagy visszakapják. Kint megverik. Vagy visszakapják. Ezek te jobbak vagyunk. Miért nem élünk a lehetőséggel? Miért nem élünk, és most nem negatívosod, de miért nem élünk a lehetőséggel? Mindig majd megverjük. Teljesen máshogy érzünk, csak most elmész 3-ba, meg nyersz keddenbe. Ők meg kikapnak a hollandok ellen. Persze, hogy negatívan, de hát, vagy pozitívan. De hát éljünk már egyszer lehetőséggel. A svédek ugyanígy kapunk ki a 100. percben. Miért nem tudunk azt az 1 percet kirúgni a kurva anyjába a stadionból? Nálunk van a labda. Persze, hogy mindenki hibázik. De miért nem tudjuk kirúgni végre egyszer? 94-ben. Mit akarunk még, hogy passzolgatni középen? Nem jövőre verjük meg őket. Persze, hogy gyengék.
itt mit csinálunk bent középen, gyerekek? Hát alig kezdődik el a mérkőzés, és oda ajándékozunk a románoknak egy gólt. Janmák csavarja be, Van Persie, gól. Van Persie tökéletesen találta el a labdát. Vezet Hollandia 1-0 arányban. A románok támadnak, Marika visszakínálja egy lövést messziről, 2-0 Romániának, Pincili a gólszerző. Hát gyerekek, ha nem lépünk oda, akkor mit várunk? Ezt így nem lehet játszani, ezt a játékot. Na. Robben még, vigyázni kell, mert a ballábára helyezte a labdát. Egy lágy beívelés, Korcsmár mit húzott ki? 3-0. Korcsmár ugyan kihúzta, de hát Lenz mellett megint nem volt senki. Lenz fut versenyt Guzmicsal. Guzmics. Ott a sarkazás, Robben. Van Persie 4. Szétszednek minket. Semmi gond. Egészen nyugodtan. Hát srácok, ala nehéz mit mondanom. Tehát, ha ezek a játékosok átveszik a labdát, és nem tudunk ütközni az átvétel pillanatában, akkor sajnos megcsinálják azokat a történéseket, amit most megcsináltak. Tehát az, hogy átvegye a Van Persie és 10 méterre vagy 5 méterre vagyunk tőle, ez sajnos nem fér bele. Nevetséges történeteket kell mondanom, hogy ez nem fordulhat elő soha. Leveszitek az ellenfélnek, ahelyett, hogy 16-oson belül picsán rúgnál. Hát de ha ollózod, akkor ki tudod rúgni. El kell indítani a mozgást. Tehát volt időszak, ez az első 30 perce volt inkább jelentő. Tehát többet mozogjatok akkor, amikor megkapják a Balázsék a labdát, vagy amikor megkapják a Voliék a labdát. Az egyiknek a kombinációs játékban meg kell érni, a másiknak, ha visszakapja a Vili a labdát, akkor a rövidre meg kell érkezni. Megpróbálom egy picit a középpályás védekezéssel megerősíteni ezt a dolgot. A Tamás helyére az Ákos beviszem, hogy masszívabb legyen. Hát most egy 8-asban nem akarok beleszaladni ebből, meg megnyerni a mérkőzést, nagyon nem tudjuk. Viszont marad tisztességesen le kéne hozni ezt a mérkőzést. 45 perc maradt, srácok. Egy pontrugásból meg lehet rúgni az első gólt, és onnantól kezdve elbizonytalannak, és meg lehet a lehetőség arra, hogy legalább egy pontot mentsünk. Én abszolút nem adnám föl, én nagyon remélem, hogy egyiknek sem érzi úgy, de ez a lehetőség még bőven benne van, egy viszonylag gyorsan megszerzett gól kapcsán. De ha nem az utolsó 5 percben is forgattak már meg BL döntőt, ha emlékeztetlek, talán elfogadjátok tőlem. Jó, erről ennyi. Tessék tökös módjára most kimenni, és nem föladni a mérkőzést, mert annak aztán nagyon súlyos következménye lehet, úgyhogy azt a fajta becsúszva, nem is tudom, talán a Tamás csúszott be most a végén. Basszátok meg, hát ne. Egy ilyen, amikor ennyit szórakoznak velünk, ne haragudjatok, hát sértődöttségből is oda megyek, az földöntő. Kiszolgáljuk. Nincs más mondani való, gyerekek, emelt fejjel kell lemennünk a pályáról, annak érdekében pedig mindenkinek föl kell vállalni azt a pluszt, amivel meg lehet fordítani egy ilyen mérkőzést. Gyerünk gyerekek, 45 perc. Tisztességet csináljuk meg. Gyerünk srácok, hát ki lehet javítani, bőven.
Gyerünk, Ricsi, összekezdheted magatokat, nincs mesé. De nem tudok három. Nem tudom, hogy most Ha ki kell emelni, az egy más történet. Gyerünk, srácok, ide van, Az első percben már egy magasabb fordulatszámot. Zsuzsák tehát a 11-essel, most legalább belövi, legalább nem lesz 0 a vége. 4-1 tehát Zsuzsák Balázs 11-es góljával. Strootman. Robbert keresi. Robban lefejeli labdát Van Persie. 5-1. A játékvezető tehát lefújja a találkozót. Románia 3-0-ra megverte Magyarországot, és itt épp olvasok az interneten egy kommentet. Ki lehet kapni 3-0-ra bárkitől, de így nem. A végeredmény tehát Amsterdamban Hollandia, Magyarország 8-1. It was the last game. No, it's very sad now. No. It's my fault. Yes, it's your. Yes, absolutely. Your team. Okay. Thank you so much. Good luck. Ahogy lendítek, te már sprintbe mész oda, meg te is. Oda fogja adni. Háttal. Labdaszerzés. Labda megvan, célszemély, lekészítem. Stibi, Krisztián, vakon sprintbe megyek, amit ott csináltunk. Labdaszerzés föl, és megyek területbe. Jó? Itt is ugyanúgy. Megyek területbe. Ott van védekező középpályás, ott a védelem. Az a dolguk, ha baj van, akkor eltöröm a játékot.
fejelek Ádám, bravo! És ott vagyok, megállítom! Jó, semmi gond, előfordul. Mi történik ilyenkor? Ség, és egyből mindenki addig sprintel, amíg nem kerül a labda mögé. Kemény passz, lekészítem a Tőzsér, Dzsudzsák vagy a Roli, és abból indulunk. Gondolkozzatok egy kicsit. Itt vagytok kisjátékon, gondolkodunk egyet, és berakjátok oda a klubba. Nem lehet, olyan nincsen. Megyünk, megpusztunk az ellenfelet, és abból befejezzük az akciót. Türelem, és akkor megvan az a pillanat, az a jel. Meg tudja venni. Hát meg tudja venni sprintbe, mert itt a hely. Ez a jel, erre indulunk. Na még egyszer, nézzük meg. Nos, jó. Azt nem tudom ennyi adott. Este lesz egy kis húzat. Ez mi? Vihetem a loma? Áldj, nincs kell számolni. Mi ez? Nyomás van. Azért van nyomás, mert tényleg nyerni kell. Ezt föl kell dolgozni. De most nincs ez a mesélés, hogy így, meg úgy, meg amúgy. Nyerni jöttünk, és nyerni is fogunk. Mi az, amiket erősített? Ugye a csapategység, ugye mindig együtt mozogtunk, mindenki betartotta a taktikai koncepciót, a taktikai fegyelem, ezek a dolgok, amik minket erősítettek, igaz? Áttolódunk, megjáratjuk a labdát, nem is gondolkozom, megyek a túloldalra. Egy kicsit megtartom a labdát, egy kicsit megfuttatom őket, és itt hátul ne totojázzunk, ne keressük a megoldást. Jön a labda, veszem, ha nem látom, hogy mi lesz belőle, akkor teszem tovább. Folyamatosan húzom az ellenfelet. Ez egy kicsit kézilabda, egy kicsit futszál, de csak így tudunk előrefelé játszani. Amikor jön a labda, már tudom, hogy mit akarok vele csinálni, mert máskor az kényelmes az ellenfél, nem tudod kifárasztani. Ha megfutatod jobbra, balra, jobbra, még egyszer balra, úgyis elcsúsznak, és akkor jön a fölpassz, azt már ki kell tudni szúrni időben. Ha valaki megveszi, igazit, ott már nem lesz passz. Onnan indul az egész labdarúgás. Ahogy a kapus kiveri a labda, ahogy a 4 játékos járatja, milyen sebességgel, kemény passzokkal, az más, hogyha vezetünk 2-0-ra, és akkor kicsit vártok, megint megjátszod a kapus, visszalépsz, eldugod a labdát, de amíg 0-0 van, nyerni akarunk, kemény passzokkal megyünk egyik oldalról a másikról, és belépek, akkor lesz valami, hogy kialakul valami. Ha nem, rálépek, és megint passzolok. Az öltözőben megint nem szeretnék olyan játékost látni, aki koncentrál. Maradjatok lazák. A bemelegítéstől beépítsétek föl magatokat, örülnék neki, hogyha bejönne az e-mail és azt mondaná, hogy ilyen faszák vagyunk. Ha nem vagyunk olyan, az se baj, jó? De az öltözőben nem akarok ilyen agyon koncentrált embereket látni. Akkor kell koncentrálni, amikor kimész a folyosón, fütyül a játékhoz, és az első párharc, az elsőt oda csapok. Magyaroknak ritkán van ilyen szansz a kezükben. Hatalmas szansz van a kezünkben. Ezt most föl kell tudni dolgozni. Ezt úgy lehet földolgozni, hogy átalakítom, és agresszív vagyok. Agresszív vagyok, együtt dolgozok, szervezetten dolgozok, és akkor ami minket erősített, igaz? Ezeket összerakjuk, megnyerjük a meccset. Van még valami? Mentális erő, ez meg ebből adódik, gyerekek, ebből, amit itt összeraktatok. Ez a tiétek, ezt vigyétek el magatokkal most az öltözőbe, ki a pályára, és remélem, hogy a repülőn akkor tudunk ünnepelni. Hajrá! Türelem, jó? Türelem, nem belemegyünk a késbe, türelem, és amikor megvan a labda, akkor váltunk. Gyerünk, srácok! Várta!
Keményen, keményen. Együtt. Az elejétől kezdve. Figyeljünk oda. Ott könnyebb érezni. Figyelj, nekünk fognak ugrani, legyél rá kész. Gyere. Lassítsd a játékot az elején. Első párharcok, mindenki, gyere. Ki a szélére, mert a labda az elején letámad, majd oda érkezünk el. Most a pirosba játszunk azért. Gyere. Vasik? Mehetünk? Gyerünk, Borján. Srácok, kurva sokat dolgoztunk azért, hogy ekkora bizalom van. Hatalmas bizalom van az egész országban. Nehogy már ezek a görögök valamit is csináljanak. Kimegyünk és az első párharcot megnyerjük. És az egész meccset megnyerjük. Gyerünk, gyerekek! Szóljon nálunk van. Jó. Most nálunk van, megszereztük. Fejpárba hivatott megnyerni. Jó, menjél. Jó fejjel, Fiola húzza, le sem volt Stieber. Lesz. Rúgjátok el most. Rúgj el, Gabi. Azaz. Stieber passzigált a hátulról. Úgy van. Ott a Gera. Húzódnak most a görögök, de a saját térfelé. Gyere, Zoli, csináld meg, de nincs belül senki. Atanasiadis. Nincs. Leo elkíséri Atanasiadist. Hát oda nem megy senki. És nézd meg, megfutnak. Oda nézd, milyen meleg. Egy kicsit lényegtűnik, és Kármez is le is húzza. Jó. És még Az meg honnan szedte ki. A játékvezető hiába pattant el a labda. És nem is fújta le, mi? De. Nem volt bent egyébként. Juhász kiütötte. Priskin tartja meg a labdát. Tőzsér középre. Nagyon jól Stieber, Gera. Üres a jobb oldalon Fiola. Érkezik is Fiolának a labda. Fiola teszi középre, megpattan egy védőn. Még ott ez jó volt, ahogy bekkanyaraszta Stieber középre, aztán ez a fejes. Bizony, ez sem volt rossz. Hradecki bravúrja Gera fejesénél. Jön befelé a labda, Szalai, ez mintha kezezés lett volna. Még egy lövés, kipattan, és egy újabb próbálkozás, Hradecki védi. Zsuzsák tolja meg, és lőheti is akár Hradecki. Így is van, letelt a 45 perc. Finnország, Magyarország 0-0. Az első félidő elején a magyar válogatott jobban játszott, helyzeteket dolgozott ki. Miután nem rúgtunk gólt, a döntetlen mondhatjuk igazságosnak, de a magyar csapat eddig többet tett a győzelemért. Meg vagytok? Akkor csücs, ide erre az oldalra mindenki. Ami fontos, ugyanezt a koncentrációt tartani. Ne én szóljak be, Ákos, hol vagy? Ott a végén, mert ugye van egy bedobás, visszamegyünk. Egymással Danival folyamatosan éltessük. Tudom, hogy kemény munka, de meg lesz a gyümölcse. Jó? Ugyanez a fegyelem, meg volt, top mérkőzés, meg volt az a 2-3 szansz, gyerekek. Nekik nem volt meg. Jó? Leo, odafigyelsz, amire srácok oda kell figyelni. Az elején is úgy kezdték, hogy 3-as lánc és kiállt a két szélső. Azt ki kell szúrjátok, én nem tudok onnan örökké bekiabálni. Akkor a 4-es lánc tolódik, a kicsi visszasegít, vagy a Zsuzsi visszasegít. Amikor megint 4-es lánccal nyitnak, akkor az van, amit megbeszéltünk. Kell lássa 3-as lánc, bejebb megy a Stibi, Balázs, 4-es lánc tolódik. Értitek, amit mondok? Gerzson, nem kell mindig egészen áttolódni, ha meghúznak minket, már nem jössz oda túloldalra, kifutod az agyadat. Mikor? Kétszer átjöttél, az Ádám is meg te is átjöttek mind a ketten egészen erre az oldalra, ide. Egészen ne tolódjál át, azért közepre táj, jó? Mert jön egy passz, meghúznak minket, és elfáradsz. Az Ádám is csinált egyszer ilyet, lefutott, megcsinálta, de elmegy az energia. Ott elő kell az energia. Jó? Valakinek valami problémája belülről, hogy valamit látott, valamit érez, ami nem jó? Fali, a 8-as jön mindig a jobb oldalra, 3-nak 2-t akarják csinálni. Széthúzza, de azt hagyjuk el, hagyja, átveszi a vonalnál, aztán nem tudja csinálni. Nem akar, kijön a két alsó, a kicsi, a jobb hátvéd, meg akkor 8-as kijön, és akkor 3-nak 2-be akarják csinálni. Vagy én jövök oda-vissza, vagy a nem akarok a Dani. A Dani nem menjen nem megyek oda ki. Nem, mert a kisgyerek, aki játszik szélen, az meg benn marad. És én át akarok tolódni, de a másik csatárgyerek az meg jön a hátulról.
Szóval az nehéz nekem oda kimennem, mert általában ugye a belső védőnek kéne, hogyha ott marad a kicsi. Próbálkozz. Na véget széd a tábláz, mondjátok még egyszer, mit mondtok? Jobb szélső, aki játszik, az állandóan benn van. Jobb szélső. Várja most. Nem olyan megy bejön. Nem, a zöld nem. Zöld az ellenfél. Ez is megy feljebb, ez ide jobb hátvéd. És így van. Sokszor. Hát akkor Dani, el kell jönni. Jó, én mondom, én kimegyek, csak ide nem megyek. Egész ki nem menj, valamennyire hagyd, de ne hagyja be. Nyomással, hogy ne tudja jól beadni, jó? Tehát olyan közel. Köszön, ki kell menjek. Viszont Ákos, akkor én vagyok a stopper. Tehát én megyek ott az elején. Hol vagy Ákos? Jó? De olyan sokat nem volt, az egyszer képzel volt. Most? Ott veszi fel a Kone, 8-as oda megy. Nem voltunk, csak én nem akarok nagyon kimenni középről. Menjél ki, Ákos, te vagy akkor a védelem előtt. Jó? Ugyanezt, srácok, fújjatok egyet, kimegyünk, és türelem. Megvesz nehogy valaki el akarja támadni magát, majd ők kijönnek. Elmegy 20 perc, ha 0-0 van, kijönnek. Büntetünk egyet, csak legyen ott a fejetek, és büntetünk még egyet. Jó? Koncentráljatok. Azt nézd meg, figyelj, látod? Most látod? Érted? Hát mondom, mit látsz? Hát az meg senki nem látsz. Fityó, és akkor most mit? Fityó, de oda be kell menni, ahogy be van oda rajzolva, oda be kell menni, és a Leo ott marad. Tehát neked akkor be kell menni. Tehát erre figyeljetek. Tehát ugye oda kell még egy ember, úgy oda föl is van rajzolva. Roli, szabadrugásnál az utolsó ember a hosszún az általában szabadon áll. Figyeljetek! A 4-es legutolsó emberként teljesen üres. Ott valami rugás, legyen meg az oda be kell menni. Igen, ők rúgták, amit a túloldalra átrúgtak, a 4-es, az teljesen üresen ment. Igen, van Ezt állítsd meg, nincs itt az Ádám? Erre figyelj. Itt korán indítod el a és ahogy kezdődik a fő, megint az első pár, ott az első 10 percben nem voltunk benne a meccsben. Most legyünk benne. Oda kérd be. Ébren vagyunk, folyamatosan, így ahogy eddig, akkor nem lesz semmi gond. Nem volt helyzetük. De csak így működik. Nehogy valaki is azt gondolja, hogy egy fél méterre kevesebbet lépek. Elkezdődött a meccs, azt hittük, megnyertük a meccset. Nem nyertük meg a meccset, utána belültünk egy kicsit. Jó, nem nyertük meg a meccset, 0-0 van. Megvoltak a sanszok, meg is lesznek, de ne aludjatok be. Ami fontos, nem kérek ebből a középennyitásból, soha nem kértem rá. Ne add oda, elmegy, ezt megkontrázzák, szarva vagyunk. Kontrollált akció, működik a kontrollált, igaz? Ne okoskodjatok bele, azt csináljuk, amit kértem, jól működik, jó? Baj van belőle. A Dani sokat dolgozik, elpattan a zsuga, éles, nem akarunk oda menni. Ők is arra koncentrálnak, ott labdát szereznek. Itt ami fontos, Kádi kapja a labdát, igaz? Gyönyörűen kínál. Próbáljuk meg azt megnézni, hogy kapja a labdát, Gyugyi behúzódik, és most ide lesz kimozgó játékos. Piska, bemaradsz, hol vagy? Hol vagy? Jó volt, nincs semmi gond. Bejön a Némo, Szala, te mögüled játszik, jó? Oldjátok meg a védekezésben a tolódást, és ő legyen az, aki többet kinyit ide ezekbe a résekbe, tehát maradjál benne a boxban. Jó? Hát, ha úgy van, akkor kijössz, de ő neki meg fog mondani, hogy többet jöjjön ki erre a bal oldalra, jó? Jobb oldalon, ha elmegyik, de jobb oldalon működik a dolog. Jobb oldalon a Fityó fölér, beadja a labdákat, de bal oldalon itt meg volt a szansz, itt hagyják a Kádit. Sokszor egy időben csak be kéne ide tenni, itt az üres terület, hogyha itt be tudunk bújni, akkor már csak az a lényeg, hogy odaérkezzünk. Jó, srácok? Adok-kapokban nem megyek bele, itt a végén belementünk egy ilyen előre, hátra, nem, kiveszem a tempót, nem vagyunk elég gyorsak ahhoz. Megvannak a gyors, nem akarok ilyen adok-kapok. Belementek ebbe a Bundesliga 2-es, oda-vissza, volt 4 ember, nem. Dani, tempót, kiveszed a játékból, mindenki lenyugszik, hogy mondják, lenyugszunk a picsába, és akkor nyugi van, jó? Amúgy minden rendben van, hogy állunk fitness, mindenki bírja? Ezt ugyanígy a megnyom, én tudom, hogy ez is fárasztó, az ember labdát birtokol, de nekik ez még szarabb volt. Tehát, hogyha most odafigyeltek, és készüljetek föl, ha véletlenül elcsúszunk, gólt kapunk, egyből fogjuk a labdát, oda visszük középre, és akkor is megnyerjük a meccset. De ezt a meccset, ezt nekünk kell megnyerni. Benne volt, nem volt elég agresszíva, hogy mondjam, van ilyen is, hogy agresszív támad, kapu előtt ölök. Azért ölök, hogy a labda bemenjen a kapuba, jó? Egy is elég belőle, 2, akkor mi is nyugodtabban vagyunk. Szabadrugást tudjuk provokálni, 1-2-t nem fújj be, tovább, jó? Vagy gyerünk gyerekek! Arra figyeljetek nagyon, hogyha itt a Kádi mögött van még egy ember, akkor vagy neked, figyeljenek oda kell lenni. Oldalszakad, igen. De általában sorfalban, figyeljünk. Jó. Némo igen. Vagy cserélj vele, jó? Akkor cserélj vele, csak kifejelő. Akkor legyen kifejelő, jó van. Jó.
Nézzük meg, hogy akkor hol van a cseréje helyett. Itt van a Kriska, jön a Gerzs és a Néma. Néma jön az első. Várjál, te legyél itt fejelő. Te legyél itt lesz a Néma. Jó, elviszed az ember, lemegy a kicsi klubba menni, hogy lehet, hogy neked készíti vissza. Jó? Nem baj. A következő meg megadja. Gyerünk gyerekek! Menjünk? Nyugi van. Fújjál még. Idővel hogy állunk? Semmi fog, jó vagy. Befordulsz. Jönnek a csalek. Jó lesz. Gyerünk, gyerekek, gyerünk! Gyerekek, 45 perc, nincs több 45 perc, ez utolsó 45 perc. Gyerekek, meg kell nyerni, Sasok, gyerünk! Gyerünk, köldögön! Nincs. Kifelé, így van. De most faltolt a görög, úgyhogy most mi jövünk szabadrugással, de a saját tér fogunk költeni. Hát ebben a pillanatban kapcsolunk. 5 perc. Hát tarts. Ja, tarts. Most mi jövünk Tibibe? A falt volt. Most mi jövünk megint? Inkább ez a végjátékban most van több volt. Szabadrugás? Szabi, de hát azért jó távol van. Nem baj az. Szép! Vigyed Zolival. Na, lőd el! Bazd meg! Figyelnek, volt lőhetett volna. Mennyi van még? Nézd már meg, Laci, kérdezd már meg kint. Szaladj ki gyorsan. Ha már most mindjárt 2 perc van. Nálunk van, szóljatok. Galiotász, Stafinis. Nem. Fortunis. Jó. És ebben a pillanatban lefújja a játékvezető a mérkőzést. Románia vezeti a csoportot 13 ponttal, Észak-Írországnak 12 Hősök pontja voltak, van, és na. Magyarország jön a harmadik helyen 8 ponttal. Amennyi gondol, bajra küzdöttünk. Tőzsér. Indul Némo. Német kapja meg a labdát, Német kijön a kapus, Német elemeli, és kirúgja a gólvonalról Halszti. Rúghatott volna egy luftot. Nyeremenko befelé, 25 méter, nehogy a jobb lábára tegye, oda teszi. Király! Ez parádés lövés, élesen a kapu jobb oldalába. Na de hát, ott kapus van. Gyönyörű. Zsuzsák. Jó beadás, Szalai! Az iskoláját neki. 82. perc. Zsuzsák. Hát nem volt magyar játékos, Stieberlő! Gól! Gól! Most nem a 84. percben, mint Gera, hanem a 82-ben Stieber jobbal! Eltalálta rettenetesen. És megérdemeltük, nem ez volt a legnagyobb helyzetünk. Hű, de eltalálta. 1-0 Magyarország javára. Nálam letelt a 3 perc. A bírónál is! Vége a mérkőzésnek. 3 pont. Győzni jöttünk Finnországba, mondta Dárdai Pál. Győztünk. Királynak volt az a védése, amellyel tartotta az 1 pontot, Stiebernek az a lövése, amellyel hozzátette ez az 1-hez 2-t. Pontot mentettünk egy 82. percben szerzett góllal Romániában, megvertük egy 84. percben szerzett góllal Finnországot, és most megvertük egy 83. percben szerzett góllal Finnországot. Innentől kezdve most szeptember 4-ig elkezdődik, amihez minden magyar, azt hiszem, az elmúlt 30 évben a legjobban ért. A labdarúgásról van szó, a számolgatás. Hogy odaérjünk az első, második, vagy akár a harmadik helyre, amely megint csak legalább pótselejtezőt érne.
Gyerünk gyerekek! Igen. Társad dolgák, ne nehezíts meg, hogy várod a paszt, jó? Gyerekek, erős bátorság, nem úgy beszélünk. Gyerünk, sasok, álljunk össze így gyorsan, jó? Gyerünk, gyere! Jó, gyere, Gersa! Gyerünk, srácok! 30 éve erre várunk, sok saját kezünkben van, semmi teher nincs rajtunk, kimegyünk, élvezzük, nyerjük meg a meccset, gyerünk! Shakir már oda is készítette a sípot, és le is fújja az első játékrészt, amelyben nem született gól, van mit megbeszélni a szünetben, és sok mindent, izgalmat hozhat még a második játékra. Ez a félidőben tehát Észak-Írország, Magyarország 0-0. Gentlemen, what we have spoken for the game, silent, patient, play the ball again. When Richie has the ball, we have no movement in our game. No movement. Nobody wants to take the ball. We are waiting for the goal. But we have a big chance here to get a point, minimum. But 3 points is possible. Keep the ball in the own row, on the foot, not these high balls. Our striker has no chance. When we have the ball, good movement, all together, movement and keep the ball in the foot. And play the ball in the foot. Gentlemen, brave and strong, brave gentlemen, we can get here something. It's not the best team. There's nothing. Only long passes. But we have to take our chance. Keep the ball. Very important, all together. Richie, not possible. You have space, go back. Tamas, go back. How can I get the ball if the number 10 is with me? No, he's not with you. No? He's in the middle. Go back. More back. Take space. Yeah, we have to be a little bit brave. He's not with you. When he somebody attack him, then we have a chance to play the ball again. And when long ball, come on, you are the one, you go to number 10 and you save him. Not that you go, you have yellow card. Okay. Yeah? He has to go and then. Come on. Come. Mivel hogy bírja a padon? Jó. Azért olcsó tűs, mert nem jobbak ezek, csak szaladnak, mint az ökrök. Nagyon jó mozog első, neki lejátszottál. Így nagyon jó lesz. Hamarabb próbáljuk meg ezeket a felpasszokat. Manipuláljuk, csak passzold rám, én visszaadok. Elindulok. Jön az állam. Rápasszod, hogyha mögötted van, megint visszaadja, megint mozdulunk. És megy a játék, megy a labda. A hatos zárjátok ki, csak az az egy. Úgy támadjátok, 3-2-re simán megnéz. Hát menjetek föl ketten rájuk, és akkor onnan a 16-osoktól fognak írni. Zárjátok le a 6-osok, a másik kettő az föl. A másik kettő mi rajta van? Rajtok 8-oson, zárjátok meg a másik. Mehetünk kicsit följön. Megmondjuk mit csinálni. We have kick-off, ne gentlemen? Kick-off. Akkor figyelj, egyből megyünk, jó? Amit beszéltünk, kick-off. Elpasszolod, és én 2 évig Gázsi, te passzolod nekem, én vissza a Gerzsonnak, a Szala pedig megy. Jó? És egyből te ahogy lepasszoltad nekem, már mész is. Gyerünk, gyerekek! Mi kezdünk, gyerekek, ne aludjunk el, gyerünk följebb, mert megyünk, támadunk le. Gyerünk, Némo. Kifele. Némo, onnan középről, te kifele. Mozogjál kifele. Mögé. Jó? Az lesz a játék. Oda kimegy a szélére, és utána jön. Gyertek! Az első meccsen a 75. percben Priskin szerzett vezetés. Most a 74-ben vagyunk. Zsuzsák lövi be a labdát, ez kicsúszott a kapus kezéből, és megadja! Kicsúszott a labda! Kuzmics a gólszerző, vezet Magyarország Észak-Írország ellen! Kalmának valahogy meg kéne tartani, így is jó, ha hátulról fölrúgják. Hoppá! Kiállítja! Put the camera fucking away. Eddig jól kezeltük a pontrúgásokat. Csak most még ebben a hátralévő 2,5 percben is jó kell. 5-1 a szögletarány Észak-Írország javára. Steven Davis jön ki. Most nagyon figyelni, Király rendezkedik, hogy ki hova álljon. Davis lövi be, kifelé csavarodik a labda. Elszáll mindenki fölött, ott a lövés, Király! És belövik a fenejébe. Király óriásit védett a rövid oldalon, Lafferty a gólszerző, aki egész meccsen alig csinált valamit. 1-1, 93. perc.
Király óriásit védett a rövid oldalnál, de nem tudta megfogni a labdát, Lafferty volt ott, és egyenlít, 1-1. De bosszantó. Jaj. De közel voltunk hozzá. Really good job, all together. Good fight. Vagy nem, most visszaálltak, bazd meg. Akkor egy ügyfigek, Hunter. Ugye visszadani a Torának. És telébe talpált, hogyha jól látom, akkor Bödvarsson lábát, igen, Bödvarsson fekszik neki. Az ráteszi hosszabbításban. Ez gól. Lefújja? Nem. Nem fújta le. Nem, még. Nem volt. Az jó. A 89. percben. 10 emberrel játszva. Törökország lesz a borselejtező liga küldött az Európa-bajnokságon. Magyar válogatottak játszania kell, vagy ott legyen Franciaországban. Nehéz ellenfelek lesznek. Sajnos ez a lehetőség oda veszett. Nem tegnap dőlt el, nem ma az első fél időben, 89. percben. Hát én nem szoktam a magyar balsorsba hinni, de ezek után lehet, hogy átgondolom. Ugyanakkor, ha veszünk egy mély levegőt, akkor szerintem azért érdemes azt látni, hogy ez nekünk egy nagy ajándék lett volna. Tehát, ha ez így sikerül, hogy legjobb harmadikért hívunk, az egy nagy ajándék lett volna. Nincs ajándék, el kell venni magunknak azt, amit szeretnénk, meg kell nyerni a pótselejtezőt. Hogy aztán az esélyeink ott nagyobbak, mint itt az utolsó 10 percben voltak az izlandiaknak, azt nem tudom. De ez maradt, ugyanakkor tényleg az, hogy ez az egész így forgatókönyvében történt, azt nagyon nehéz lesz még egy ideig megemésztenünk szerintem a magyar szurkolóknak. Dröm-Lottning, dere! Oi, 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 Der oi, oi. Norge-Ungarn! Oi, oi, oi! Die ersten 90 Minuten starten heute. Heute legen wir den Grundstein für Frankreich. Heute, hier in diesem Spiel. Dass wir alle Möglichkeiten dann haben, in dem zweiten Spiel das klar zu machen. Azért, hogy a francia ország való kiírással megtegyük a... Sehr gut trainiert in den letzten 10 Tagen. Einige waren ein bisschen kürzer da. Wir haben uns 100% auf den Gegner vorbereitet. Uns kann nichts mehr überraschen. Wir wissen, wie sie kommen. Jetzt müssen wir es umsetzen. Jetzt müssen wir es zeigen. De amit gyakoroltuk, amit megbeszéltünk, azt viszont a pályára. Sind ein bisschen arrogant, ja, haben sich gefreut, dass sie uns gekriegt haben. Und da werden sie weinen. Kicsit azonnal beképzeltek,
Weil dem werden wir zeigen, dass wir Fußball spielen können. Éppen ezért ma meg tudjuk mutatni, hogy mi is tudunk futballozni. Diese beiden Spiele habt ihr euch verdient. Ezt a két mérkőzést Und ganz speziell das heutige. Das heutige. Wir haben eine gute Ausgangsposition. Aber denke, nicht nur verteidigen, auch nach vorne. Wir brauchen das Tor. Wir müssen ein Tor erzielen. Und das ist möglich gegen den Gegner. Ja? Okay, gentlemen. Start the engine, please. Sultan, come on. Zusammen. Immer zur Ballseite schieben. Haben wir gestern gehabt, vorgestern Training, wir wissen das. Habt ihr lange genug geübt. Könnt ihr ja, 32 Meter, die rennen uns nicht weg. Wir können sie nur einladen, wenn wir Fehler machen. Hier passiert nichts, wir sind stark genug. Alle zusammen. Okay. Dicht machen. Helfen. Zoltan entscheidet. Geht Zoltan raus, alle gehen raus. Geht er nach links, gehen wir alle nach links. Er ist der entscheidende Mann. Er ist unser Schlüsselspieler. Ő a kulcsjátékosuk. Ha kilép onnan a két belső védőről, hozza magával a védőket. Ha a bal oldalra lép ki és ott alle zusammen in diesem Blöcke. Alle zusammen vor, alle zusammen zurück. Alle zusammen zur Seite, links und rechts. Együtt balra, együtt jobbra. Direkt aufs Tor. Direkt, Ball von rechts. Laszlo von links, aufs Tor. Nur ein bisschen abwärts da drin. Nur ein bisschen. Da drin. Mint a kapra lőni élesen, ha elér valaki már gól, ha nem ér fel, akkor is a kapus nem tudja reagálni, az is nagyon veszélyes. Wir machen unser Tor. Wir machen. Mi meg fogjuk rúgni a saját gólt. Wir haben genügend Optionen noch, die wir dann nehmen können. Van elég lehetőség még, amivel meg tudjuk Wir brauchen alle, die hier im Raum sind, brauchen wir. Wir werden uns das schon zu Wehr setzen. 100%. Genießt das Spiel. Spielt Fußball. Die Zuschauer sind hinter uns. Die ganze Nation guckt auf. Mögöttünk állnak. Jeder. Egész Magyarország mögöttünk áll. Soll es genießen. Jeder einzelne Staff, ihr habt es euch verdient. Megérdemeljük. Zeigt es. Megérdemeljük 90 Minuten ezt a mérkőzést, a visszavágót, és azt is, hogy megnyerjük a találkozót. Ja? Optimistisch denken. Positiv. Und einer ist von uns gegangen, Marton Fülop. Und ich sage, alle für einen, alle zusammen. Für den Sieg, für den Jungen, der auch Großartiges geleistet hat, genauso wie ihr. Für den Weg nach Frankreich. Alle zusammen. Komm! Jöttek srácok együtt. Sasok, gyerünk! Ezért dolgoztunk egész egy éve, nagyon sok éve, mindenki erre a pillanatra várt. Eddig folyamatosan bátran játszottunk ettől komolyabb stadionokban, komolyabb csapat ellen, és minket senki nem nézhet le, és ezért voltunk, ezért jöttünk el idáig, és gyerünk, mindenki keményen, bátran játszunk! Gyerünk! Sasok, utolsó 90 perc előtt állunk, a nehezén már túl vagyunk, de ez is egy kurva nehéz meccs lesz, és ne engedjük, hogy innen ezt a meccset bárki elvehesse tőlünk. Itthon játszunk, nyugodtan, de agresszívan, és legyen meg az a kurva kibaszott állapot! 20 000 néző üdvrivalgása Moraja előtt kivonul a pályára Magyarország és Norvégia labdarúgó válogatottja. A legfontosabb persze most az, hogy elkerüljük a jó beadást, már pedig ott a labda, és Király szenzációs védéssel mutatkozik be a 100. válogatottságán. Shelbred lövését hárította. Kleinheisler, Szalai, Elek, Német. Elek kéri el a labdát, ballábbal azt rá is lehet lőni, majd Kleinheisler lő, gól! Gól! Ott van! Az Uriens megszerzi a vezetést! A 26. percben Kleinheisler László góljával vezet Magyarország! Kleinheisler góljával magyar előny! Teljesen egyértelműen szép gól,
Bernd Stark és felfedezetje egymás nyakában. Kádár szépen. Priskin felé az indítás, és Priskin gyorsabb, mint ellenfele. Priskin a 16-oson belülre ér. Priskin még, jönnek ketten is segíteni. Priskin lő! Micsoda gól! Úristen! Priskin Tamás! Hát hogy eltalálta ezt a labdát? És megint egy micsoda megérzés! Szalai helyett nem Nikolics kezd, nem Németh kezd, nem Böde kezd, Priskin kezd! Sarkolás Kleinheisernek, és ott van Priskin előtt a labda. Priskin át kell tenni Zsuzsáknak a túloldalra. Priskin vagy onnan belőni. Szöglet. Veszedelmes kontra volt ez. Mintha kintről kanyarodott volna az a labda vissza. Kapufa. Van abban valami megható, hogy a közönség Fülöp Marci kiáltással nyugtázza ezt a kapufát. Azt akarom, hogy bátran tovább, ugyanígy gyerekek. Így van, látjátok, párharcban erősek vagytok, lepattannak. Van filtrinket, Korszól lepattannak Ákosról, Ádámról. 5 métert segítesz az Ákosnak, meg a Lacónak fejleszet. Jó? Akkor lesz ki Ábrecht befele lép. Nézd, figyelj, te indul befelé, hogy a Kádi nem adja át senkinek. Ugye te eljössz, meg próbálod zárni. Geh mal die Kamera mal da weg jetzt, Mann. Wer ist wirklich hier? Egy volt volt ügyesen. Szóval nem tudtam mit csinálni. Nem baj. Figyelj! Come on, come on, come on! Come on! Figyelj, megy. Sor, Gyerünk, kom. figyelj. Kom, Ádám. Jó, chat is, kérdezd. Kommt direkt. Kommt direkt. Okay. Close please the door. Close. Foreign, I know, I saw it. Végig, Dorán, gyerünk! Then we'll make one change. Marcus go out, Adam come in, Pinta come in. Yeah? Same position. Tactic was good, ne, gentlemen? Take a look to me, ne? We have to change. They change the system, we change the system. 4-4-1-1. Yeah? That's look. Number 5. Yeah? When you are finished, give me a sign. Okay? Close. Bravo. Weiter. Counter-attack. Ne? Not all of 3-4 players forward, the others stay. Yeah? Bravo. Keep the ball in the offense. No risk in the defense. Bravo. Looks well. Ugye itt nyuszik a pálya, a stadionnak ezen a részén. Úgyhogy ne próbáljuk átvenni a labdát és utána kirúgni, hanem ahogy jön a labda, úgy rúgjuk ki, jó? Mindenki, aki védekezik, hátul. Gyerekek, kell még egy gól, jó? Még egy gól kell. Meglesznek a helyzetes sávok, ugyanígy, fegyelmezetten. Lesz 2-3 kontra. A kapus véd az már jó. Here, play with your mind. With your head. Thinking, counter-attack. Play on the second goal then. Yeah? Not egoistic. Gentlemen, no egoism. Play the ball. Yeah? For me, thinking. Nagyon jó a védekezés, nagyon jól segíted a másikat. Ha kell, megfogod a kezét, segíted, bíztatod a társadat. És még minimum 50 perc. A little bit up, come up, go a little bit walking, come on. Active, ne? The first 10-15 minutes, gentlemen. No goal! Number 7, Pettersson, come in. Pettersson, the other one was 20, 23. Helland, the left foot on the last time. Úgy, ahogy eddig, okosan, nagyon jó. Striker. Nagyon jól csináltad, ne ragudj segíteni. De nehogy nyugiba menjünk ki, gyerekek! Semmi, úgy van, gyerekek! Nehogy azt mondjuk, hogy nincs semmi! Kényelmesedjünk meg, passzolgassunk ott nyugodtan. És amikor kint a labda, jövünk kifelé egyből! Beszélni, Ádi, Ricsi, beszélni! Akkor dibálják! Visszakazjon a dobpártyája! Kiadálunk kell! Figyelj a másikra, ha nem hallod. Mindig figyelj. Jó? Mindig a tekinteted legyen a társadon. Segíts! És jobbal a lövés! Mölán tenyereli ki. Zsuzsák veri az édes magyar anyaföldet.
Óriási szóló volt, és jobb lábbal is rápörkölte. Ma valóban a magyar csapat vezéregyénisége. Lefordul szépen. Böde. Böde még. Hely, ha fölrúgnák, de jó lenne. Nem. Bom. De kap egy sárgát. Az ébredő erő. Azt hiszem labdára ment. Zsuzsák. Böde csúsztat. Gól! Gól! Bekerült a labda a kapuba! Ezt gólnak hívják! 2-0! Eldőlt! Game over! Magyarország az Európa-bajnokságon! Spanyol sporttársunk Velasco Carballo lefújja a mérkőzést! Magyarország-Norvégia 2-1. Összesítésben 2-s győzelemmel, 3-1-es gólkülönbséggel. A magyar labdarúgó válogatott kiharcolja a jövő évi Európa-bajnoki szereplés jogát. Teljesen megérdemelten. Zsuzsák, Tőzsér, Nikolic, Juhász, Kádár, Király, Fiola, Gera, Priskin, Elek, Stieber, Német, Varga, Lovrencsics, Simon, Szalai, Leandro, Buzmics, Nagy Ádám, Lang, Kalmár, Vancák, Gulácsi, Dibusz, Lipták, Rudolf, Kovács, Böde, Bódi, Simon Ádám, Pintér, Ádám, Forró, Korhut, Korcsmár, Gyurcsó, Balog és Kleinheisler. Ők voltak. Csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám. Jaj, de 100